Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt Elnök úr, szeretettel köszöntök mindenkit a mai sajtótájékoztatón a Karcegi Városházán, amelynek apropója az, hogy a migránsokkal, a bevándorlókkal kapcsolatos kérdések közül még jó néhány mindig lezáratlan. Közismert az, hogy Magyarország lakossága egy hihetetlen egységes álláspontot foglalt el ebben a kérdésben. 3,3 millió ember támogatta a Fidesz-KDNP népszavazásán, a Fidesz-KDNP népszavazási javaslatát, amelynek a célja az volt, hogy az országban ne lehessen betelepíteni migránsokat. Ez a legfontosabb kérdés, amely az elmúlt években terítékre került a magyar közéletben, hiszen az ország jelenét és a jövőjét, a generáció, következő generációknak az életkörülményeit is nagymértékben befolyásolja, és szuverenitási kérdés egyben, hiszen elfogadhatatlan, hogy Brüsszel diktáljon olyan nemzeti kérdésekben, mint hogy egy országban kik laknak, nemzeti sorskérdéseket akarnak eldönteni helyettünk. Én ezúton is szeretném megköszönni mindenkinek, aki arra szavazott, hogy ne legyen betelepítés Magyarországra, ne legyen betelepítés ide Jászlóspont-Szolnok megyébe és a hármas számú választókörzetbe sem, Karcagra és a környező településekre se történjen ilyen betelepítés. A népszavazást követően a Fidesz-KDNP benyújtotta az országgyűlés elé azt az alkotmánymódosítási javaslatot, amely egyértelműen leszögezte volna azt, hogy Magyarországra nem lehet betelepíteni migránsokat. Itt egy olyan váratlan fordulat történt, hogy mind az MSZP, mind a Jobbik előzetes állásfoglalásaival szemben végül nem támogatta az indítványt, és így ez a kérdés még mindig lezáratlan. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, mindenképpen fontos, hogy kitérjünk azokra, akik egyébként a körzethez kötődnek, alkalomattán akár itt is élnek, mégis a bevándorlók a migránsok pártjára álltak, a migránsok és a betelepítés érdekében szavaztak az országgyűlésben nemmel a Fidesz-KDNP alkotmánymódosító javaslatára. Lukács László György, Vadai Ágnes és Sallai Róbert Benedek bevándorláspárti álláspontot foglalt el. Összeálltak eltérő pártokhoz tartozva is a magyar emberek érdekeivel szemben. Összefogtak, és ez érthetetlen, elfogadhatatlan és minősíthetetlen. Tulajdonképpen egy magyar ellenes technikai koalíció jött létre, amelynek a célja jól láthatóan a bevándorlás betelepítés előfeltételének a megteremtése, és szemben mennek azokkal a véleményekkel, amelyek itt ebben a körzetben is megfogalmazottak, ahol a lakosok 98%-a betelepítés ellenes álláspontot foglalt el. Lukács László György és Vadai Ágnes és Sallai Róbert Benedek tehát egy közös platformra került. Én várom a magyarázatot különösen Lukács László Györgytől, annak a Jobbiknak a képviselőitől, aki mindig hangzatos nemzeti szólamokkal szokott kampányolni, hogy miképpen magyarázható az, hogy Vadai Ágnessel egy álláspontot alakított ki, miképpen magyarázható az, hogy Gyurcsány Ferenc mellé szegődött a szavazáson, illetve hát azon Vadai Ágnes mellé, aki annak idején a magyarság számára kulcsfontosságú kettős állampolgárságról szóló népszavazáson a magyarok ellen vállaltan kampányolt. Kampány arca volt annak a népszavazásnak, amikor Gyurcsány Ferenc a határon túli magyarok ellen szavazásra szólította fel a baloldalt. Tehát ehhez képest feltűnő és érdekes az, hogy most pedig szintén a magyar emberek ellen a betelepítés mellett kampányoltak, illetve szavaztak. Az is lehet, hogy mivel egymás mögött ülnek az országgyűlésben, ott is voltak ilyen egyeztetések. Szerintem sok embert érdekelne itt a körzetben mindez. Illetve az, hogy Sallai Róbert Benedek, aki politikai mindennevő módjára a legkülönbözőbb témákban azonnal képes nyilatkozni, azonnal képes sajtótájékoztatót összehívni ebben a rendkívül fontos kérdésben, miért nem állt azon emberek mellé, akik itt élnek, és akik nem kérnek a bevándorlásból, nem kérnek a betelepítésből. Túl kevén is érdekes lehet ez, ahol olyan tanyán élő gazdálkodóként egyfajta népi gyökereket próbál felmutatni, hogy vajon ott mennyi mohamedán szomszédot szeretne látni. Ezek olyan kérdések, amelyek biztos, hogy kínosak az érintetteknek, kellemetlenek, de a közélet tisztasága érdekében ezeket itt a választó közelben is tisztázni szükséges.
szükséges. Az is látható, hogy igazából egyik képviselő sem volt soha a magyar nemzet oldalán. Itt most kimutatták a valódi meggyőződésüket, hiszen egy olyan nemzeti sorskérdésről, az ország jövőjéről van szó, ahol össze kell és össze is lehet fogni. Az emberek nyilván látják mindezt. A magyar emberek látják azt, hogy csak a Fideszre, a KDNP-re számíthatnak, és mi a belénk helyezett bizalmat megszolgáljuk, továbbra is azon vagyunk, hogy Magyarország Magyarország maradjon. Köszönöm szépen, hogyha van kérdés, akkor szívesen válaszol. Én is egy néhány mondatban kiegészíteném miniszter úrnak a szavait, én is nagy szeretettel üdvözlök mindenkit. Én igazából a parlamenti szavazás ugyan csalódást okozott számomra, de nem lepődtem meg. Azért nem lepődtem meg, mert nem előzmények nélküli ez az, ahogy miniszter úr is fogalmazott, ez a technikai koalíció. Hiszen Vadai Ágnes részéről és a DK és a szocialisták részéről semmi csodálkozni való nincs, hiszen fennen hirdetik a multikulturalizmust. Aki egy kicsit idősebb, az emlékszik rá, hogy ezt nem így hívták ők néhány évvel, néhány évtizeddel ezelőtt, hanem internacionalizmusnak, és pont annak a pártján voltak. Tehát itt semmi nem változott. A valamikor internacionalista párt most a multikultit, a nemzetek feletti, és mindenképpen az a közös, hogy a magyarság ellenes dolgokat támogatja. A Jobbiknál néhány évvel ezelőtt még volt egy hangzatos nemzeti álláspont, azt hirdették, hogy ők a magyar nemzet mellett vannak mindenképpen, de hogyha megfigyeljük, már nem foglalkoznak a határon túli magyarokkal, nem foglalkoznak a nemzeti sorskérdésekkel, és én meg is értem az álláspontjukat igazából, ahogy itt a szavazáson szavaztak, én már láttam ilyet, és itt a környéken is láttak ilyet, ezt itt a mi vidékünkön úgy hívják, hogy kofa tempó. Tehát, hogyha valaki meg van szorulva, egy kicsit alkudozik vele, ez valami olyasmi, mint amikor a mohácsi csatamezőn, a csata előtt néhány magyar nemes elkezdett volna alkudozni, és a királytól akkor kért volna a paripát, földet, javakat, és akkor kezdett volna alkudozni a nemzet jövőjéről. Ez is egy ilyen kicsit, ilyen kofatempó, alkudozunk, most van megszorulva a kormány, most van megszorulva a nemzet, most kell kérni tőlük valamit. Én ezen nem is csodálkozom, azon csodálkozom, hogy ez csak még most került ilyen nyíltan és ilyen drasztikusan felszínre. Sallai Róbert Benedek pedig mindent képviselt és mindennek az ellenkezőjét. Én koherens álláspontját nem tudom látni, nem tudom elmondani, hogy igazából mit képvisel, mit szeretne, mi ellen van, azt tudom, hogy mit tud, és azt is tudom, hogy mit nem tud. Például a turkevei szélmalmot, ami rá lett bízva, nem tudta megőrizni. Több mint 100 évig ott állt, rá lett bízva 5 évre, össze is omlott. Úgyhogy vannak ilyen kitűnő szakemberek, aminek, hogyha valamit le akarunk bontani, akkor az ő kezébe, ügyébe kell bízni. Sajnos, és miniszter úr mondta, hogy a mi körzetünkhöz kötődő személyekről van szó, mi mindig azokról szoktunk említést tenni, és azokra vagyunk büszke, akik valami nagy teljesítményt, valami pozitív dolgot tudnak itt a mi szűkebb pátriánkból nyújtani. Sajnos néha meg kell említeni azokat is, akik negatív példával járnak elő. Én azt látom, hogy országosan ez a koalíció létrejött. Én azt látom, hogy a két karcagról elszármazott országgyűlési képviselő Budapesten a parlament melegében és kellemes csöndjében egymásra talált. Én nem szeretném, hogyha ez a koalíció akár a magyar nemzet, akár karcag ellen is folyamatosan összeállna. Én nem szeretném azt, hogyha Lukács László György és Vadai Ágnes ebben az első egymásra találásban akár egy hosszabb távú munkakapcsolatra is szert tenne. Én azt gondolom, hogy van még esély, hogy javítsanak ezen az álláspontjukon, és igazából a magyar nemzet és mindannyiunk mellé álljanak, hiszen nem engedhetjük meg magunknak azt, hogy Brüsszel a fejünk felett döntsön, a magyar parlament beleegyezése nélkül és a magyar parlament döntése nélkül bárkit a nyakunkra kényszerítsenek. Köszönöm, ennyit szerettem volna röviden mondani.